Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Az Úr legyen veletek. És testvéreim, Jézus feltámadása után az 50. napon elküldte a Szent Lelket az apostolokra. Azóta az egyház minden évben megünnepli ezt az eseményt, Pünkösd szent ünnepén, mai napon is ezt tesszük, nagy reménységgel a szívünkben, hogy ez a történelmi esemény, ami egyéni lelki életünkben is megismétlődik. Kérjük ebben a szentmisében a Szentlélek kegyelmét, hogy kísérjen bennünket életünk útján. Szentmise kezdetén tekintsünk magunkba, vizsgáljuk meg lelki ismeretünket, bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük Urunk szent titkait. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Dicsőség a magasságban Istennek, és a földön békesség, a jó akaratú embereknek. Dicsőítünk téged, áldunk téged, imádunk téged, magasztalunk téged, hálát adunk téged. Thank you.
könyörögjünk. Mindenható Istenünk ad, hogy felragyogjon fölöttünk dicsőséget fénye, és szentelked világossága bátorítsa azok szívét, kik kegyelmedből újjászülettek, írunk Jézus Krisztus a te fiad által, ki veled él és uralkodik a szent lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Olvasmány az apostolok cselekedeteiből. Amikor elérkezett pünkösdnapja, ugyanazon a helyen, az emeleti teremben mindnyájan együtt voltak az apostolok. Hirtelen zúgás támadt az égből, mintha heves szélvihar közeledett volna, és egészen betöltötte a házat, ahol együtt voltak. Majd lángnyelvek tűntek fel, és szétoszolva leereszkedtek mindegyikükre. Mindannyiukat eltöltötte a Szentlélek, és nyelveken kezdtek beszélni, ahogyan a lélek indította őket. Ez időtájt vallásos férfiak tartózkodtak Jeruzsálemben, minden népből az ég alatt. Amikor ez az zúgás támadt, nagy tömeg verődött össze. Nagy volt a megdöbbenés, mert mindenki a saját nyelvén hallotta, amint beszéltek. Nagy meglepetésükben, csodálkozva kérdezgették. Nem Galileából valók mindnyájan, akik itt beszélnek? Hogyan hallhatja hát őket mindegyikünk a saját nyelvén, amelyben született? Mi pártusok, médek, elamiták, és Mezopotámiának, Júdeának, Kapadóciának, Pontusznak, Ázsiának, Frígiának és Pamfíliának lakói. Egyiptomból, a líbiai Ciréne vidékéről és Rómából való zarándokok, zsidók és prozeliták, krétaiak és arabok, mi mindannyian úgy halljuk, hogy a mi nyelvünkön hirdetik Isten csodálatos tetteit. Ez az Isten igéje. Halleluja! Szent Lecke, Szent Pál apostolnak a korintusiakhoz írt első leveléből. Testvéreim, senki sem mondhatja magától, Jézus az Úr, csak is a Szentlélek által. A lelki adományok ugyan különfélék, a lélek azonban ugyanaz. A szolgálatok is különfélék, de az Úr ugyanaz. Sokfélék a csodajelek is, de Isten, aki mindenben mindent véghez visz, ugyanaz. A lélek ajándékait mindenki azért kapja, hogy használjon vele. A test ugyan egy, de sok tagja van. A testnek ez a sok tagja mégis egy test. Így van ez Krisztussal is. Mi ugyanis mindnyájan egy lélekben egy testé lettünk keresztségünk által. Akár zsidók, akár pogányok, akár rabszolgák, akár szabadok vagyunk. Valamennyiünket ugyanaz a lélek töltött el. Ez az Isten igéje. Jöjj, Szent Lélek Isten!
Te vagy a vigasztalás, drága vendég lelki társ. Te az édes enyhülés, gondok között nyugalom, hőség ellen oltalom, zokogásban e könnyülés. Jöjj és töltsd be híveid, titkos mély szíveid, boldogító égi tűz. Semmi, semmi nélküled az emberben nem lehet, semmi tiszta, semmi szűz. Most, amit a szenny beled, ködd, öntözd, ami eleked. Seppályását csillapítsd, ami dermet élezgesd, ami fagyos melengesd, ami hibás igazi. Benned minden bizalom, osszad-osszad pazaron, így szent ajándékodat. Adj érdemre jobbulást, üdvösséges kimúlást, örök igazságot ad. Az Úr legyen veletek. Evangélium Szent János könyvéből. Amikor a hét első napján húsvét vasárnap beesteledett, Jézus megjelent a tanítványoknak ott, ahol együtt voltak, pedig a zsidóktól való félelmükben zárva tartották az ajtót. Belépett és így szólt hozzájuk. Békesség nektek! Miután ezt mondta, megmutatta nekik a kezét és az oldalát. Az Úr láttára öröm töltötte el a tanítványokat. Jézus megismételte, békesség nektek. Amint engem küldött az Atya, úgy küldelek én is titeket. E szavak után rájuk lehelt, és így folytatta. Vegyétek a Szent Lelket. Akinek megbocsátjátok bűneit, az bocsánatot nyer, s akinek nem bocsátjátok meg, az nem nyer bocsánatot. Ezek az evangélium igéi. Kedves testvérek, az evangélium utolsó szavai: akinek megbocsátjátok bűneit, az bocsánatot nyer, a Szent Gyónást és a bűnbánatot idézi emlékeinkben. Az egyház történelemben folyamatosan jelen volt természetesen az egyéni kiengesztelődés az Istennel, de voltak olyan időszakok, amikor egész közösség kellett, hogy bűnbánatot tartson. Egy ilyen időszakot idéz az 50-es években készült francia film, híres francia filmrendező rendezésében, amely egy francia halászfaluról szólt. A falunak a lakosai igen nagy szegénységben éltek, de egy kicsit eltávolodtak az Istentől, és bizony igen gonosz dologra ragadtatták magukat. Visszaéltek azzal, hogy a környékükön elhaladó hajók sokszor a vihar miatt nem találták meg a helyes irányt, és tudva azt, hogy a partjuk közelében a víz felszíne alatt sziklazátonyok voltak, mágiákat raktak ilyenkor vihar idején, és a gyanútlan hajóskapitányok, gondolván, hogy ott a part, ott ki lehet kötni, azért is rakták a tüzet, irányt változtattak a tűz irányába, és természetesen megvolt az eredménye. Zátonyra futott a hajó, a legénység és az utas személyzet mind
beleveszett, amikor pedig lecsillapult a vihar, falu lakosai a zsákmányt átmentették, kimentették a hajóból. Megdöbbentő ez az emberi gonoszság, amely egy egész falut is képes volt rabul ejteni hosszú éveken keresztül. Meg is lett az eredménye, negatív eredménye, püspök, az illetékes területi püspök kiközösítette őket az egyházból, úgy en bloc mindenkit, a falu egész lakosságát. Hosszú évek, pontosan nem tudom, lehet még évtizedek is teltek el, míg a falu lakosai belátták, hogy ez igen nagy gonoszság volt a részükről, bűnbánatot tartottak, egy küldöttséget küldtek a püspökhöz, aki feloldotta a kiközösítés alól az egész falut. És a film záró filmkockái azt mutatják, amint ragyogó fehér vitorlával, vitorlás hajókkal egy anyagyilkost visznek ki, akkor még a halálbüntetés egy helyi szinten is szokásba volt azért, hogy a tengerbe vessék. Azok az emberek, akik ott hát, ítéletet mondtak, és kivitték ezt a súlyos bűnt elkövető a tengerbe, ezek már megtisztultak. Meg akarták menteni a falut a további bűnöktől, ezért ilyen súlyos büntetést szabtak ki rá, és ezzel zárult a film. Testvéreim, a mi életünkben is valahol jelen van ennek a filmnek az üzenete, és pedig ott, hogy gyakran mi körülöttünk is, legalábbis a szellemi környezetünkben olyan hamis tüzeket gyújtanak, amelyeket mi látva elindulunk feléjük, és kiderül, hogy nem a partot, a biztos kikötőt jelentik, hanem zátonyra futtatják életünket. Ezért kell kérnünk a Szent Lelket, hogy az ő tüze égessen ki minden gonosz tüzet a szívünkből, környezetünkből, hogy a Szentlélek világossága világítja be szívünket, hogy meg tudjuk különböztetni a jót a rossztól, a jót válasszuk, és a rosszat pedig elkerüljük. Szirmai Szent Katalin így imádkozott annak idején. Istenem, tűz vagy, szüntelenül égsz, de el nem égsz soha. Tűz vagy, fölemészted minden szűkkeblű önzésünket. Tűz vagy, fényednek köszönöm, hogy megismertem igazságodat. Szépség vagy, minden szépség fölött. Újjáteremtettél fiad vérében, s ebben az újjáteremtésben ismertem meg, hogy szerelmese vagy teremtményeid szépségének. Testvéreim, ez az utolsó gondolat felidézi azt a szentírási képet, hogy Isten miután megteremtette az embert és mindent, ami körülötte van, a teremtett világot, beleszerelmesedett a teremtményeibe. És nem engedi, hogy ez a teremtmény, az ember, amely a teremtmények csúcsán foglal helyet, annyira megáltalkodottá váljon, hogy Isten nélkül halljon meg. Isten szüntelenül alkalmat ad a bűnbánónak, hogy bűnösnek, hogy bűnbánatot tartson, és addig nem nyugszik, míg nem talál egy rést az ember szívében, mely sokszor megkeményedett, hogy el ne juttassa azt a szeretetet, amelynek hatására majd bűnbánatot fog tartani, és amelynek hatására visszatér teremtőjéhez. Egy angol vállalatban nagyon szorgalmasan dolgoztak az ott dolgozó munkások,
olyannyira, hogy szinte még lélegzetvételnyi szünetet sem tartottak. Ez föltűnt valakinek, s aztán egyik munkagyűlésen javasolta, hogy iktassanak be csendes pihenőt, egy pár percnyi, 5-10 percnyi szünetet, hogy legyen egy kis lehetőségük megnyugodni. Sok ellenvetés volt, hogy akkor kevésbé lesz hatékony a munka, és kevesebbet termelnek, és pont az ellenkezője történt. Egy idő után csendes perceknek köszönhetően sokkal hatékonyabb volt a munkavégzés ebben a vállalatban, mert az emberek a csendet fölhasználták arra, hogy szembenézzenek saját bűneikkel, mulasztásaikkal, akár amit ott egymással szembe elkövettek, vagy amit a családban, környezetükben elkövettek, hogy azt Isten elé vigyék és megbánják, és így kiengesztelődött szívvel, Isten kegyelmének támogatásával sokkal hatékonyabban tudták elvégezni rövidebb idő alatt ugyanazt a munkát, amit egyébként elvégeztek. Kérjük mi is a Szentlélek megvilágosító erejét, hogy minél kevesebb holt idő legyen az életünkben, és a csend az ne a halotti csendet juttassa eszünkbe, hanem az Isten jelenlétének a csendjét, és ezt imákkal, lelki olvasmányokkal, lelki ismeretvizsgálattal, akár szemlélődő imával töltsük. Kérjük a Szent Lelket, hogy ezt a következő héten meg tudjuk tenni. Amen. Az apostoli hitvallást, a rövidebb hiszek egyet mondjuk. Hiszek egy Istenben, mindenható atyában, mennek és földnek, minden láthatónak és láthatatlannak teremtőjében, és az egy Úrban, Jézus Krisztusban, Isten egyszülött fiában, aki az atyától született az idő kezdete előtt, Isten az Istentől, világosság a világosságtól, valóságos Isten a valóságos Istentől, született nem teremtmény, az Atyával egy lényegű, és minden általa lett. Értünk emberekért, a mi üdvösségünkért, leszállott a mennyből, megtestesült a Szentlélek erejéből, Szűz Máriától és emberré lett. Poncius Pilátus alatt értünk keresztre feszítették, kin halált szenvedett és eltemették. Harmadnapra föltámadott az írások szerint, fölment a mennybe, ott ül az Atyának jobbján, de újra eljön dicsőségben, ítélni élőket és holtakat, és országának nem lesz vége. Hiszek a Szentlélekben, Urunkban és éltetőnkben, aki az Atyától és a Fiútól származik, akit épp úgy imádunk és dicsőítünk, mint az Atyát és a Fiút. Ő szólt a proféták szavával, hiszek az egy szent, katolikus és apostoli Atya szent egyházban. Vallom az egy keresztséget a bűnök bocsánatára, várom a holtak feltámadását és az eljövendő örök életet. Amen. Kérjük testvéreim a mindenható Atya Istent, hogy árassza kegyelmi ajándékaid a hívekre és pásztoraikra, akiket az egyházban egyesít a Szentlélek. Vezesd, Urunk, egyházadat az igazság, a szeretet és a lelki egység útján. Kérünk téged, hallgass meg minket. Őrizd meg Szent Atyánkat, Ferenc pápát, testi-lelki épségben, népet kormányzására. Kérünk téged, hallgass meg minket. Árazd lelked ajándékait az egyház püspökeire és papjaira. Kérünk téged, hallgass meg minket. A bérmálkozásra készülőknek add a Szentlélek megvilágosító és megerősítő kegyelmét, a megbérmáltaknak pedig adj álhatatosságot.
kérünk téged, hallgass meg minket. Adj a széthúzó világnak igaz békességet és őszinte egyetértést. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add szent lelked vigasztalását a betegeknek és a szenvedőknek. Kérünk téged, hallgass meg minket. Urunk és Istenünk, te pünkösd ünnepén hősi lelkülettel ajándékoztad meg az apostolokat. Árazd szent lelkedet mindnyájunk szívébe, hogy hitünket megvalljuk és hitünk szerint éljünk. Krisztus, a mi Urunk által. Imádkozzatok testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadjátok kezedből az áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész Anyaszentegyházára. Kérünk Istenünk, hogy nyilatkoztassa ki egyre gazdagabban a szent lélekemnek az áldozatnak titokzatos értelmét. És tanítson meg minden igazságra, mint szent fiad megígérte, kér és uralkodik mindörökkön örökké. Amen. Az Úr legyen veletek. És a felekedettel. Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk neked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten. Te húsvét szent titkát azzal tetted teljessé, hogy ezen a napon elküldted a szent lelked azoknak, akiket az egyszülött fiaddal való közösség révén gyermekeiddé fogadtál. Szentlélek pünköstkor az egyház születése napján minden népre kiárasztotta az Isten ismeret fényét, s a sok különböző nyelvű embert az egy közös hit megvallásában egyesítette. A húsvéti örömezét kiárad az egész földre, és a nagy világ örvendezve újjong, a mennyei erők és a hatalmas angyalok dicsőséget himnuszát zengik, és vég nélkül éneklik. Oh,
valóban szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra, mi Urunk Jézus Krisztus, teste és vére legyen. Ő, mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adaték. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájon, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Halálodat hirdetjük, Urunk, és hittel valljuk fel. Ezért fiat halálának és feltámadásának emlékét ünnepelve, felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kelyhét, s hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szent Lélek mindnyájunkat, ki Krisztus testében és vérében részesülünk. Viseld szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon. Tedd tökéletessé a szeretetben, Ferenc pápánkkal, Péter püspökünkkel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, s mindazokról, akik irgalmadban bízva távoztak el a világból. Bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, szent apostolokkal és minden szenttel együtt, kik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten, a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mind örökkön örökké. Amen. Üdvözítőnk parancsára és isteni tanítása szerint, így imádkozom. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban,
hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak, dicsőséges eljöttét. Mert így az ország, a hatalom és a dicsőség, mindörökké. Amen. Jézus Krisztus elküldte a Szent Lelket, hogy egyházában minden népet összegyűjtsön, a szeretetben egyesítsen. Ezért kérjük, ne vétkeinket nézzed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, s add meg teljes egységét, kérsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség köztünk mindenkor. Béke veled. Az Isten báránya, íme aki elveszi a világ bűneit, boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az élet. Krisztus testem. A lélek ki az atyától származik. Halleluja. Ő majd megdicsőít engem. Halleluja. Krisztus testem. A lélek ki az atyától származik. Halleluja. És újonganak Isten előtt,
köpködnek örömmel. Hadd ének ki az Atyáról származik, Alleluja! Ő majd megdicsőít engem, Alleluja! Krisztus lelke, szent engem, Krisztus teste, üdvözíts engem, Krisztus fénye, ihles meg engem, Krisztus oldalából kifolyó víz, most tisztál engem, Krisztus kiszenvedése, erősíts meg engem, ó jóságos Jézus, hallgass meg engem, szemes sejtben, hogy eljussak hozzád, és szentjeiddel dicsérelek téged, mindörökkön örökké. Amen. Könyörögjünk! Istenünk, te bőségesen árasztod egyházadra mennyei ajándékaidat. Őrizd bennünk a kegyelmet, amelyet adtál, hogy a Szentlélek belénk öntött ereje mindenkor elevenen működjék, s a lelki táplálék gyarapítsa bennünk a kegyelmi életet, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. Amen. A Szent Mise véget ért, járjatok békével. Alleluja, Alleluja.